A karácsony a szeretet ünnepe, amikor a családok rokonaikkal közösen töltik el a meghitt pillanatokat. Ezt azonban az ünnepi ételek elkészítéséhez szükséges alapanyagok, illetve ajándékok beszerzése előzi meg. Égigérő játékdaró, plüssmackó, számítógép kiegészítők, konyhai és fürdőszobai kellékek és előre összeállított ajándékcsomagok. Csak néhány azok közül, melyeket karácsonyi ajándéknak vásárolnak. A karácsonyi bevásárlás, én úgy gondolom, hogy egy kicsit ezek a szokások megváltoztak. Karácsony előtti napokra tehető. Az utolsó 3-4 napban vásárolnak az emberek napi cikkeket, élelmiszert, tejterméket, ami az ünnepi sütéshez, főzéshez kell, és hát várjuk, hogy ez a forgalom beinduljon. Vannak, akik már réges-régen megvásárolták az ajándékba szánt termékeket, mások pedig még javában bújják az áruházakat és a tömött polcokat kémlelve célirányosan keresgélnek. Mások csupán nézelődnek, ötletet merítvén. Én már folyamatosan bevásárolok, amikor időm van, mivel nagyon sokat dolgozom, úgy osszom be az időmet, hogy karácsonyig mindent be tudjak szerezni. Mennyire figyel oda, hogy hol vásárol, hipermarket, szupermarket? Általában odafigyelek, ebben a üzletben szeretek vásárolni, illetve inkább az igényesebb árut veszem meg, még akkor is, hogyha drágám. Még nem. Majd az utolsó pillanatokra hagyja az ember, mint általában. De hát azért úgy gondolatban már megvan. De legtöbbször a nagyoknak már pénzt ad az ember, mert hát ugye azok már maguk választják ki, a kicsiknek meg hát gyorsan meg lehet vásárolni. Amit muszáj megvenni a gyereknek, nadrágot és csizmát szeretnék, ennyi. Semmi extra. Hát igazából most elsősorban a gyerekeknek a játékokat nézzük meg, hogy milyen játékokat tudnánk kedveskedni. Neki még ugye most nézegetjük a bébi játékok, ugye, hogy mivel tudnánk felkelteni a figyelmi majd otthon. Ajándékokat a gyerekeknek. Számítógéphez, a tévéhez, és ami a családnak szüksége van. Inkább a gyerekeknek szoktam ajándékot venni, a fiamnak, a többi rokonságnak, ez ezek vannak. Mik a szempontok, ami szerint vásárolsz? Ilyenek nincsenek nekem. Nagyjából megnézem, hogy mire van szüksége annak a illetőnek, és hogy meg tudom-e neki venni. Ezeket szoktam nézni. Hát most éppen ajándékot vásárolunk, úgyhogy hát így. Milyen szempontok alapján vásárolsz? Mit keresel ki és kinek? Én most a keresztlányomnak keresek játékot, valamint hát ugye a családnak ruhát vásárolunk, vagy valami hasznosat ár szempontjából, meg ugye nyilván, hogy minek örülnének. A megkérdezettek többsége odafigyel, mennyit költ ajándékokra, és konkrét elképzelésekkel vásárol. A legfontosabb azonban nem az ajándék mérete és értéke, hiszen a szeretet pénzben nem kifejezhető.